imponáló volt, minden sprint futamot megnyertél, sőt, rögtön az első futamban országos és pályacsúcsot futottál 10.64-el. Tavaly, amikor beszélgettünk, akkor is országos csúcsot és akkor is pályacsúcsot futottál. Ezek szerint jól sikerült a felkészülés? Jól sikerült. Mostanában nagyon sokat az erőedzésekre koncentráltunk. Volt kerékpár is, de főleg ez ugye a sprint számok azok erőből történnek. Tavaly ugye arról beszélgettünk, hogy nem olyan régen kezdted el ezt a sportot, és viszonylag gyorsan berobbantál. Hogy érzed, hogy az eltelt egy évben mi az, amivel igazán sokat fejlődtél? Hát, amivel igazán sokat fejlődtem, az, amit az előbb is mondtam, az erő. Mert ugye nagy átételt kell forgatni gyorsan sprintnél, és hát ez. Amikor tavaly beszélgettünk, Európa-bajnokságra készültél, ugye azon az Európa-bajnokságon a 15. helyet szerezted meg. Kicsit balszerencsés volt ez a történet. Mik voltak a gondok? Igen. Hát bemelégítettem, az jól sikerült minden, de defektet kapott a hátsó kerekem rajta előtt 5 perccel, és akkor egy kis kapkodás volt. Nem volt rossz az idő, de jobbat kellett volna menni. Úgy tudom, hogy volt ugyan pótkerék, de ez egy picit vastagabb volt, emiatt az áttételen is változtatni kellett. Hát más volt a kerék, egy edző kerék volt, szóval nem egy verseny, nem ami most itt látható a kerékpáron. Most, amikor beszélgetünk, megint csak Európa-bajnokságra készült, megint Portugáliában lesz, és ugye megint az volna a cél, hogy ugye a 12-be kellene bejutni, mert ott aztán már minden lehet. Hát most, hogyha minden igaz és jól sikerül, tényleg a gyorsítás, meg minden kijön, kaja, alvás, ne soroljam ugye a tényezőket, amik ilyenkor fontosak, akkor remélem, hogy a 12-n belüli kvalifikációs idő lesz. Ez talán az új bicikli is segíteni tud. Gyönyörű. Mi az, amiben sokkal jobb, mint az előző? Hát ez egy ilyen, mondhatjuk úgy, hogy egyedi, mert egy japán kiszériás vázról van szó. Az első kerék is japán, és igazából merevebb, mint az előző karbon kerékpárom. Meg lesz tehát most az Európa-bajnokság, utána mi következik majd? Utána Kotbuszban lesz egy sprintverseny, és az nagyon jó pálya, meg azt szeretem. Tavaly ott életem leggyorsabb 100 méterét mentem, a második 100 a 200-on belül. Remélem ott is sikerül majd jó helyezést elérni.